Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! A semmi nem létezik, az üres tér titkos élete. Miért foglalkoztat bennünket a tér és az idő kérdése? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a valóság két legkülönösebb szereplőjéről lesz szó, a térről és az időről. Mit jelentenek valójában ezek a fogalmak? Léteznek önállóan, vagy csak az elménk szüleményei? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Egy kisgyermek számára a világ egy hatalmas játszótér. A tér ott van a csúszdák körül, a fák lombja közt, a tó partján. Az idő pedig, nos, az leginkább akkor telik túl lassan, amikor várni kell a születésnapi tortára. Ahogy felnövünk, úgy kezdjük észrevenni, hogy ezek nem csupán játékos fogalmak. A tér és az idő minden tapasztalatunk szövete, és egyben a legnagyobb rejtély is, amit az emberiség valaha próbált kibogozni. A mindennapi életünkben természetesnek vesszük, hogy léteznek. Tudjuk, hogy egy szobasarka háromdimenziós, és hogy a vonat délután 3-kor indul. De vajon mit jelent az, hogy háromdimenziós? Mi az, hogy délután? Mi van akkor, ha ezek a fogalmak nem annyira szilárdak és egyértelműek, mint amilyennek tűnnek? Brian Greene találóan fogalmaz, minden, amit teszünk, gondolunk vagy érzékelünk, egy bizonyos helyen történik, egy bizonyos időpillanatban. A tér és az idő a valóság színpada. De vajon ez a színpad fából és vasból készült, mint egy igazi színházban, vagy csak képzeletbeli keret, amit mi feszítünk rá az eseményekre? Ez az első, de nem az utolsó kérdés, ami szinte újjongva fiáltja, nézz ide, gondolkodjál rajtam. És most jön a csavar. A tudományos kutatások szerint mindaz, amit érzékelünk, korán sem biztos, hogy azonos azzal, ami odakint ténylegesen létezik. Ahogyan Camus írta Sisyphos mítoszában, lehet, hogy minden csak belső tapasztalat. És ha így van, mit kezdjünk azzal, hogy a fizika állítása szerint a világot nem úgy kell elképzelni, ahogy ezt érzékszerveink mondják nekünk? A filozófusok már az ókor óta rágják ezt a csontot. Platón barlang hasonlata, Descartes kételkedő elméletei, Kant téridő sémái mind arról szólnak, hogy a valóság és annak érzékelése között valami furcsa távolság húzódik. De a 20. század fizikája Einstein, Bohr, Heisenberg és társaik révén nem csak hogy belevágott ebbe a kérdésbe, hanem újra is rajzolta a tér és idő határait. Camus szerint a legfontosabb filozófiai kérdés az, hogy van-e értelme élni. De erre válaszolni csak úgy lehet, ha előbb tisztázzuk, hogy hol és mikor élünk. Hogy mit jelent egyáltalán az, hogy valóság. Hogy a világ, amit tapasztalunk, azonos-e azzal, ami valóban van. És mi van, ha nem? Mi van, ha a tér nem puszta háttér, hanem dinamikusan változó, görbülő valami? Mi van, ha az idő nem előrefelé halad, hanem csak mi érzékeljük így, mint egy spirálban pörgő hintaló nyakában kapaszkodó utas? És mi van, ha mindezt nem csak sejtjük, hanem tudományosan igazolni is tudjuk? Nos, pontosan ezért foglalkoztat minket a tér és az idő kérdése. Ez nem csupán elméleti játék. Ez a legmélyebb tétje annak, hogyan gondolkodunk önmagunkról, az univerzumról, és arról, van-e értelme ennek az egésznek. Ha valaha volt igazi tudományos kaland, akkor ez az. Olyan kaland, ahol a színpad maga is szereplővé válik. Ezért kérlek, most képzeletben kösd be az övedet, és készülj fel. Elindulunk az űr és az idő szövetének felfedezésére. De először nézzük meg, mit gondolt erről az első nagy fizikai látnok, Isaac Newton. A klasszikus világkép, mit vitt Newton és elődei a valóságról. Isaac Newton nem csak a fizika, hanem az emberi gondolkodás történetének egyik legnagyobb formálója volt. Amikor ő a 17. század végén nekilátott, hogy leírja a világ működését, valami merőben újat hozott. Olyan modellt alkotott, amelyben a természet már nem szeszélyes istenek vagy rejtélyes erők játéktere volt,
hanem átlátható, kiszámítható rendszer, mint egy hatalmas, tökéletesen működő óra. De vajon hogyan képzelt el Newton a világ színpadát, amelyen az anyagi dolgok, bolygók, almák, ágyúgolyók mozognak? A válasz egyszerű, mégis forradalmi volt. Tér és idő, mint örök és változatlan háttér. Newton szerint a tér egy végtelen, mozdulatlan tartály, amelyben minden más elhelyezkedik. Az idő pedig egy abszolút folyó, amely az eseményeket egymás után rendezi, függetlenül attól, hogy mi történik a világban. Képzeld el úgy, mintha lenne egy láthatatlan színházi színpad, ahol a szereplők jönnek-mennek, bukfenceznek vagy épp eltűnnek, de maga a színpad nem változik. Ez volt Newton abszolút tér és abszolút idő elmélete. Ebben a felfogásban az univerzum egy háromdimenziós térben zajlik, amelyet egy negyedik dimenzió, az idő, lineárisan szabdal. És ami a legfontosabb, ez a tér és ez az idő független az anyagtól. Akkor is ott vannak, ha a világ teljesen üres. Newton gondolkodásában ez a háttér nem csupán hasznos keret volt. Valóságos, létező entitásként tekintett rá. Úgy vélte, hogy a tér és idő Isten szenzóriuma, az a közeg, amelyen keresztül Isten érzékeli a világot. Még ha ez ma már furcsán hangzik is, ez a nézet akkoriban harmonikusan illeszkedett a vallásos világképbe. És itt jön Newton híres vizes vödör kísérlete. A gondolatkísérlet lényege egyszerű. Egy vödörvíz lóg egy megcsavart kötél végén. Amikor elengedjük, a vödör forogni kezd, de a víz eleinte nyugodt marad. Később, ahogy a víz is átveszi a forgást, a felszíne homorúvá válik, kifelé púposodik. A kérdés, mihez képest forog ez a víz? Newton szerint a válasz a térhez képest. Nem a vödörhöz, nem a földhöz, hanem a tér önmagához. Mert csak akkor keletkezik a centrifugális erő, ha valami valóban forog, nem csak látszólag, hanem abszolút módon. Ez az érvelés azt sugallta, hogy a tér nem pusztán viszonyok rendszere, hanem önálló fizikai valóság. Newton szerint a mozgás csak akkor érthető, ha van egy fix, változatlan háttér, amelyhez képest mérhetjük. De nem mindenki értett egyet vele. A német filozófus Gottfried Wilhelm Leibniz például keményen kritizálta az abszolút tér fogalmát. Szerinte a tér nem más, mint az objektumok közötti viszony. Nincsen tér önmagában. Az egész világegyetemet eltolnánk pár méterrel, semmi sem változna, hiszen minden tárgy ugyanúgy helyezkedne el egymáshoz képest. Tehát, mondta Leibniz, értelmetlen a hely fogalma önálló entitásként. Ez volt a nagy vita, Newton a tér és idő abszolút független létezését vallotta, míg Leibniz és követői viszonylagosnak tartották őket. Newton érvei azonban évszázadokig domináltak. Nem csak filozófiai tekintélye miatt, hanem azért is, mert az általa megalkotott mechanika működött. Le tudta írni a bolygók mozgását, a hinták lengését, az ágyúgolyók pályáját. A világ úgy tűnt, valóban egy precíz képezet, és Newton adta hozzá a használati utasítást. Ez az óra-univerzum kép erősen beleégett a tudományos gondolkodásba. A valóság egy merev keretben zajló mozgásrendszer, ahol az idő egyenletesen halad, a tér pedig mozdulatlanul várja a szereplőket. Ez lett a klasszikus fizika alapja, és több mint 200 évig megkérdőjelezhetetlennek tűnt. De a tudomány története nem áll meg egyetlen modellnél. A klasszikus téridőkép szépen, logikusan illeszkedett a tapasztalatainkhoz. De mi van akkor, ha ez az egész csak látszat? Mi van, ha a tér és idő nem is olyan abszolút, mint hittük? Mi van, ha épp azok az alapelemek csalnak meg minket, amelyeket a legstabilabbnak gondoltunk? Erre a kérdésre adott választ a 20. század egyik legnagyobb gondolkodója, egy svájci szabadalmi hivatal fiatal munkatársa, akit úgy hívtak Albert Einstein. Einstein forradalma hogyan hajlik meg a tér és az idő? A 20. század elején egy látszólag jelentéktelen, 26 éves hivatalnok kavart hatalmas sport a tudomány világában.
Albert Einstein, a berni szabadalmi hivatal alkalmazottja, olyan forradalmi felismeréseket tett, amelyek nem csupán megrendítették Newton világképét, hanem alapjaiban változtatták meg, mit értünk valóság alatt, és a kulcs mindenhez a tér és az idő újragondolása. Einstein első nagy dobása az volt, hogy kimondta, nincs olyan dolog, mint abszolút idő, vagy abszolút tér. Bum! Ez akkoriban olyan volt, mintha ma valaki azt állítaná, hogy az univerzum csak egy holografikus illúzió, vagy hogy egy fekete lyukból lehet pizzát rendelni. Mindenki meglepődött. Sokan tiltakoztak, de Einstein hajthatatlan maradt. Amit ő észrevett, az a fénysebesség viselkedésének különös jellege volt. A fizika szerint a fény vákuumban mindig ugyanazzal a sebességgel terjed. Ez körülbelül 300 000 km/másodpercenként. Nem számít, hogy a fényforrás mozog-e vagy sem. Ez önmagában nem tűnik botrányosnak, de gondolj csak bele, ha egy autóreflektora felé száguldasz, a fény attól még nem tűnik gyorsabbnak, és ha elszelémész tőle, nem tűnik lassabbnak. A fénysebesség mindennek figyelő számára ugyanakkora. Ez teljesen ellentmond a hétköznapi tapasztalatainknak. És itt jön a trükk. Ha a fénysebesség mindenki számára ugyanakkora, akkor valaminek csalnia kell. És Einstein azt mondta, az idő és a tér az, ami csal. Az idő valóban máshogyan telik, ha valaki mozog. Nem a vonalzó rövidül meg fizikailag, hanem a tér összehúzódik. Ezek a gondolatok vezettek el az úgynevezett speciális relativitás elmélethez, amelyet Einstein 1905-ben publikált. A speciális relativitás elmélete szerint az idő relatív. A mozgó óra lassabban jár. A mozgó vonalzó rövidebbnek tűnik, és ezek nem optikai illúziók. Ha egy ikerpár egyik tagja egy szupergyors űrhajóval elutazik, majd visszatér, valóban kevesebb idő telik el számára, mint a testvére számára a Földön. Ez az úgynevezett ikerparadoxon, amely valójában nem is paradoxon, csak furcsa. Megdöbbentő, de igazolt jelenség. A gyorsuló részecskék valóban lassabban öregszenek az idő torzulása miatt. És ha ez nem lenne elég, Einstein 10 évvel később, 1915-ben előállt az általános relativitás elmélettel. Ez nem csak a mozgásra vonatkozott, hanem a gravitációra is. A gravitáció állította, nem valami misztikus, láthatatlan erő, hanem a téridő görbülete. Igen, jól hallottad. A téridő, a tér és az idő összeszőtt szövete görbül, ha tömeg van a közelben. Képzeld el a téridőt egy gumilepedőként, és egy nehéz bolygót, mint egy bowlinggolyót ezen a lepedőn. A bolygó bemélyezti a felületet, és ha egy kisebb tárgy, mondjuk egy labda, erre gurul, az nem egyenes vonalban halad tovább, hanem követi a görbületet. Így értelmezhető a bolygók pályája a nap körül. Nem azért keringenek, mert láthatatlan madzagok húzzák őket, hanem mert a nap meggörbíti maga körül a téridőt. Einstein elmélete annyira pontos volt, hogy már a 20. század elején sikeresen megmagyarázott olyan jelenségeket, amelyekkel a newtoni fizika nem boldogult. Például a Merkur pályájának apró eltérését, vagy a fény elhajlását a nap mellett, amit később napfogyatkozáskor valóban ki is mértek. Ez az új kép, amelyben a téridő már nem mozdulatlan színpad, hanem maga is résztvevője a kozmikus eseményeknek, teljesen új alapokra helyezte a valóság értelmezését. Már nem beszélhetünk külön térről és időről. Ezek egyesülnek és dinamikusan változnak. A gravitáció nem hat, hanem a testek követik a téridő domborulatait. Ez az Einstein-féle valóság már nem az a merev, stabil világ, amit Newton festett le. Itt minden hajlik, görbül. Kágul vagy éppen zsugorodik, attól függően, hogy hol vagy és hogyan mozogsz.
és bár ezek a hatások a hétköznapi életben szinte észrevehetetlenek, a világegyetem nagy léptékein, galaxisok, fekete lyukak, fényévmilliárdok között nélkülözhetetlenek a megértéshez. Einstein elméletei azóta számtalanszor kiállták a próbát. A GPS műholdak működése, a gravitációs hullámok felfedezése, az idődilatáció mérése gyorsuló részecskékben mind azt mutatják, hogy ez a görbülő, rugalmas téridő valóban az, amiben élünk. De akkor most azt gondolhatnánk, megvan a végső válasz. A tér és idő titkát Einstein megfejtette. Csak hogy van itt valami még különösebb. Mert míg Einstein egy logikus, determinisztikus univerzumot írt le, addig egy másik irányzat, a kvantummechanika, valami egészen másról mesél. Egy olyan világról, ahol a dolgok addig nem is léteznek határozottan, amíg meg nem nézzük őket. Egy világról, ahol a tér és az idő viselkedése még zavarba ejtőbb. És ez lesz a következő megállónk, a kvantumvilág, ahol az elkülönülés illúzió, és az idő néha maga sem tudja, merre van előre. A kvantumvilág különös logikája. Lehet valami egyszerre itt is, ott is? Képzeld el, hogy épp most nyitották ki egy ajtót. A túloldalon egy macska ül. De vajon már azelőtt is ott ült, hogy kinyitottad volna az ajtót? Vagy csak akkor vált valósággá, amikor megláttad? Nos, a kvantummechanika szerint ez a kérdés nem is olyan nevetséges, mint elsőre hangzik. A válasz ugyanis valami olyasmi. Talán ott volt, talán nem. Talán félig-félig. Az biztos, hogy a valóság nem olyan, mint hittük. A kvantummechanika a 20. század egyik legnagyobb tudományos forradalma volt, és egyben a legfurcsább is. Amikor a tudósok megpróbálták megérteni az atomok és részecskék világát, valami döbbeneteset találtak. A dolgok nem mindig vannak. Inkább valószínűségekről, lehetőségekről, lebegő állapotokról kell beszélnünk. A részecske lehet itt is, ott is, egyszerre. Csak akkor dönt, hogy hol van, amikor megmérjük. Ez a gondolat a híres Schrödinger macska paradoxon formájában terjedt el a köztudatban. A példa szerint egy macska bezárva egy dobozba lehet egyszerre élő és halott, amíg ki nem nyitjuk a dobozt és meg nem nézzük. Csak a megfigyelés aktusa teszi valóságossá az állapotot. Ez nem csupán filozófiai kérdés, hanem kőkemény fizika. Amikor egy elektront próbálunk megfigyelni, azt találjuk, hogy nem egyértelműen egyetlen helyen tartózkodik, hanem egyfajta valószínűségi felhőben, mintha egy festékpacni lenne a világban, csak az egyik végén több a tinta. És csak akkor ugrik össze egyetlen pontra, amikor mérjük. A megfigyelés tehát nem passzív szemlélődés, hanem aktív résztvevője a valóság alakításának. Ez a valóság szuperpozíciója nevű jelenség önmagában is elég bizarr, de van valami még vadabb, az összefonódás, más néven quantum entanglement. Képzeld el, hogy két részecske, mondjuk két foton kapcsolatba kerül egymással, majd eltávolodnak. Ha megmérjük az egyiket, azonnal tudjuk, hogy mi történik a másikkal, még akkor is, ha fényévek választják el őket, mintha valami láthatatlan fonál kötné össze őket a téridőn keresztül. Einstein ezt nem tudta elfogadni. Kísérteties távolhatásnak nevezte, és úgy vélte, hogy a kvantummechanika hiányos elmélet. Azt gondolta, valamilyen rejtett változó hiányzik, amit még nem látunk, de ami helyreállítaná a világ értelmes működését. Csak hogy a tudomány nem az alapján dönt, hogy mi tetszik, vagy mi kényelmes. A döntést a kísérlet hozza meg, és a kísérletek, különösen John Bell, majd később Alan Aspect és mások munkája alapján azt mutatták, hogy Einstein tévedett, az összefonódás valós, létezik, kimutatható. Ez azt jelenti, hogy a kvantumvilágban a különálló dolgok nincsenek is igazán külön. A tér távolsága nem jelent függetlenséget. Amit csinálsz itt, az befolyásolja azt, ami ott történik, azonnal.
Ez mintha szembe menne a relativitás elmélettel, ahol semmilyen hatás nem terjedhet a fénysebesség miatt gyorsabban. Mégis a kvantummechanika ezt nem sérti meg, mert nem információt küld, csak összekapcsoltságot mutat. És ez még mindig nem minden. Létezik egy különösen furcsa kísérlet, az úgynevezett késleltetett választás elrendezés. Itt az történik, hogy egy részecskét elindítunk két útvonal között, de csak azután döntjük el, hogy megvizsgáljuk-e merre ment, vagy sem, hogy a részecske már réges-régen áthaladt a választási ponton. És mégis úgy tűnik, mintha a részecske visszamenőleg tudná, mi lesz a megfigyelés módja, és ahhoz igazítaná viselkedését. Mintha az idő is megtörne ebben a furcsa virágban. A kvantummechanika tehát nem csak a kicsikről szól. Azt mutatja meg, hogy a tér és idő mélyén valami teljesen más van, mint amit megszoktunk. A különállóság illúzió. Az ok és okozat viszonya nem mindig egyértelmű. A valóság nem valami, ami ott van, hanem valami, ami csak akkor születik meg, amikor ránézünk. És akkor most kapaszkodj meg. Egyes fizikusok szerint az egész világegyetem, amit látunk, valójában csak egyetlen. Hatalmas kvantumállapot kicsinszelvénye, amelyben minden mindennel összefonódik. Amit különállónak látunk, galaxisokat, embereket, fotonokat, azok csak a hullámfüggvény felszínének fodrozódásai. Már nem kérdés, hogy a kvantummechanika igaz. Már nem lehet úgy tenni, mintha csak egy furcsa elmélet lenne. Az a kérdés, mit jelent ez számunkra, filozófiailag, technológiailag, emberként. Mert ha a tér már nem garantálja a szeparációt, ha az idő nem mindig egyirányú, ha a valóság csak akkor szilárdul meg, ha oda nézünk, akkor vajon mit kezdhetünk ezekkel az eszközökkel, ha a kozmosz egészére alkalmazzuk őket? A válaszért vissza kell térnünk a legnagyobb színpadra, az univerzum történetébe. Oda, ahol minden elkezdődött, és ahol talán az idő nyílát is végre megérthetjük. Van iránya az időnek, vagy csak mi érezzük úgy? Tegyük fel, hogy felvettél egy videót, ahogy egy tojás leesik a földre, és darabokra törik. Most lejátszod visszafelé. Egyértelműen látszik, hogy valami nem stimmel. A tojásdarabkák összefutnak, újra összeállnak, és visszarepülnek az asztalra. Tudjuk, hogy ez így nem történhet meg a valóságban. De vajon miért? Miért érezzük természetesnek, hogy a pohár eltörhet, de nem állhat össze? Hogy a jégkocka elolvad, de nem fagy vissza magától? Hogy az emberek megöregszenek, de nem fiatalodnak meg? Hiszen ha ránézünk a fizika törvényeire, például a klasszikus mechanikára, a kvantummechanikára, vagy akár az általános relativitás elméletre, azok nem mondják meg, merre kellene haladnia az időnek. Ezek az egyenletek működnek előre és hátrafelé is. Nincs bennük beépítve semmilyen irányítótábla, hogy ez itt a jövő felé vezet. És mégis valahogy érezzük, hogy az idő egyirányú utca. Ezt nevezzük az időnyílának. De honnan ered ez az irány? És egyáltalán valódi fizikai jelenség ez, vagy csak az emberi tapasztalattól szűrője? A válasz nyomai nem a kvantumegyenletekben vagy a gravitációs mezőkben rejlenek, hanem az entrópiában. Ez az a rejtélyes fogalom, amely a rendezetlenség mértékét írja le. Az entrópia megmondja, hogy mennyire össze-vissza egy rendszer. Egy pakli friss kártya kis entrópiájú, egy szétterített kártyahalmaz nagy entrópiájú. Egy épp legóház rendezett, egy szétszórt legóhalom kaotikusabb, és így nagyobb az entrópiája. A második főtétel szerint az entrópia egy zárt rendszerben csak nőhet vagy stagnálhat. Csökkenni magától nem fog. Ez az oka annak, hogy a tojás nem áll össze, és a tea nem melegíti fel magát. És ez az, ami fizikai alapot ad az idő érzékelt irányának. Mert az univerzum egyre rendezetlenebb lesz. Itt jön a legnagyobb kérdés. Ha az entrópia mindig nő, akkor a múltban kisebb kellett legyen. Akkor vajon honnan indult ez az egész? Honnan ez az alacsony entrópiájú kezdet? Brian Greene és más kozmológusok szerint a válasz a legkorábbi univerzumban keresendő.
A nagybum, az ősrobbanás egy elképesztően sűrű, forró, de meglepően egyszerű és rendezetten homogén állapotot hozott létre. Ez az univerzum korai állapota fizikailag nagyon kevésféleképpen volt rendezhető, alacsony entrópiájú volt. Innen indult el az entrópia növekedése. Ez azt jelenti, hogy az idő irányát, az, hogy a múlt rendezettebb, a jövő kaotikusabb. Az univerzum születésének kezdeti feltételei határozzák meg. Nem az egyenletek mondják meg, hogy mit csináljon az idő, hanem az indulás. Mintha egy csúszda tetején indítottuk volna el a világegyetemet, és most egyszerűen lefelé csúszunk az egyre növekvő entrópia lejtőjén. Ez az értelmezés azonban újabb kérdéseket vet fel. Például, miért volt ilyen különösen rendezett az univerzum az elején? Miért nem egy kaotikus, nagy entrópiájú állapotból indultunk? Ez olyan, mintha egy paklikártyát véletlenszerűen feldobnál, és az tökéletes sorrendben landolna. Végtelenül valószínűtlen. A választ, ha van, talán az inflációs kozmológia adja meg. Ez az elmélet azt mondja, hogy az univerzum a legelső pillanatokban egy hihetetlenül gyors táguláson ment keresztül, amely kisinította az egyenetlenségeket, homogénné és rendezetté tette az egész teret. Olyan, mintha egy gyűrött szőnyeget hirtelen széthúznán és kisimulna. Az infláció talán fizikailag lehetővé tette az alacsony entrópiájú kezdetet. De fontos megértenünk, az időnyila nem valamiféle misztikus belső óramutatója. Az idő haladása azért tűnik valóságosnak, mert mi emberek, mint minden élőlény, az entrópia növekedésének irányába emlékezünk, érzékelünk és gondolkodunk. Nem emlékszünk a jövőre, mert a memóriánk, mint minden termodinamikai folyamat, csak egy irányba működik, előre. Ha egyszer találkoznál egy lénycsoporttal, akik hátrafelé élik meg az időt, ők valószínűleg ugyanúgy éreznék a saját időirányukat természetesnek. Az ő világukban a reggeli kávé az üres csészéből áll össze, ők pedig arra emlékeznének, ami szerintünk még csak ezután következik. Az idő tehát úgy tűnik, nem valami örök és abszolút fonal, amit az univerzum sző, hanem inkább egy termodinamikai illúzió, amely abból fakad, hogy az univerzum egyszer valami nagyon különös módon indult. És most, hogy már látjuk, honnan eredhet az idő iránya, felmerül a következő kérdés. Mi történt valójában akkor, amikor az idő és vele együtt a világunk megszületett? Mi volt a nagy boom, mi robbant, és hogyan kezdődött el ez a furcsa kozmikus történet? Ezt kell most kibogoznunk, és ha jól figyelsz, talán megértjük, miért vagyunk itt egyáltalán. Mi robbant valójában? Az ősrobbanás titkai. Ha azt mondom, ősrobbanás, valószínűleg egy hatalmas, vakító fényű kozmikus detonáció jelenik meg a képzeletedben. Egyfajta isteni tűzijáték, amely a semmiből kirobbantva elindította az univerzumot. De hadd kérdezzek valami zavarba ejtőt. Valójában mi robbant fel? Hol történt az a robbanás? És mi volt előtte? Az ősrobbanás, vagy ahogy a fizikusok nevezik, a Big Bang, az egyik legismertebb, mégis legtévesztettebb fogalom a modern kozmológiában. Mert ez nem egy szokványos robbanás volt. Nem úgy kell elképzelni, mint egy gránátot, amely a csendes térbe robban. Sokkal inkább úgy, mintha maga a tér, az idő, az anyag és az energia mind egyszerre pattantak volna elő egy elképesztően sűrű, forró állapotból. A Big Bang nem egy pontban történt, ami körül van valami más. A Big Bang mindenütt történt, minden pontban. Ez az egész univerzum tágulásának kezdete volt. Nem egy adott helyen, hanem az egész téridőn átívelve. Képzelj el egy kockás lufit. Ha elkezded felfújni, a kockák közti távolság nő. De nincs középpont, ahonnan a többi elávolodna. Minden négyzet minden másiktól távolodik. Az ősrobbanás ilyen volt, nem egy térbeli pontból indult ki, maga a tér kezdett tágulni. És most jön a még izgalmasabb rész. Az ősrobbanás elmélete remekül megmagyarázza, hogyan hűlt ki az univerzum.
hogyan alakultak ki az atomok, a galaxisok, a háttérsugárzás. De van egy gond, az univerzum furcsán egyenletes. Bármerre nézünk, az ősrobbanás fényének, vagyis a kozmikus háttérsugárzásnak a hőmérséklete szinte teljesen azonos. Ez viszont csak akkor lenne magától értetődő, ha ezek a régiók a kezdetekkor valamiképpen tudtak egymásról. Kommunikálni tudtak volna, csak hogy a fizika szerint nem voltak kapcsolatban. Akkor mégis hogy lehet ennyire szinkronban az univerzum? A válasz: infláció. Az inflációs elmélet szerint az ősrobbanás legeslegelején, a másodperc egy elmondhatatlanul apró töredéke alatt az univerzum elképesztően gyors táguláson ment keresztül. A térmérete a másodperc egy trillió másodpercnyi része alatt exponenciálisan nőtt, mint egy felfújódó buborék. Ez a szakasz kisimította az univerzumot, kiegyenlítette a hőmérsékleteket, és megalapozta a ma is tapasztalható kozmikus egyenletességet. Olyan ez, mintha egy gyűrött papírlapot hirtelen kivasalnánk. Ami korábban rendezetlen és kaotikus volt, az az infláció alatt egyforma lett. Ez adta meg a kozmikus nulladik rendet, ahonnan elindulhatott az entrópia növekedése, vagyis az időnyila. De mi indította be az inflációt? És mi állította le? Itt érünk el a jelenlegi kozmológia határaihoz. Az infláció kiváltó oka egy ismeretlen mező, az infoton lehetett, amelynek kvantumfluktuációi végül felfújták a téridőt. A részletek még nem tiszták, de a modell hihetetlenül sikeres a megfigyelésekben. A háttérsugárzás finom egyenetlenségei éppen olyanok, amilyeneket az inflációs elmélet jósolt. A következő nagy kérdés azonban ez: az infláció tényleg a kezdet volt? Vagy csak egy epizód? A húrelmélet és más spekulatív modellek szerint lehet, hogy az ősrobbanás nem is az első pillanat volt, hanem csak az egyik fejezete egy sokkal hosszabb történetnek. Vannak elképzelések, amelyek szerint az univerzumunk csak egy brána egy magasabb dimenziós térben, és az ősrobbanás egy másik bránával való ütközés következménye. Más modellek ciklikus világképet festenek, ahol univerzumok születnek, tágulnak, összeomlanak, majd újra születnek. Akárhogy is, az ősrobbanás nem azt jelenti, hogy a semmiből valami lett. Sokkal inkább azt, hogy a tér és idő egy ismeretlen kvantumgravitációs állapotból felbukkant, és azóta tágul, változik, struktúrát alkot. És mi emberek ennek a történetnek egy pillanatnyi villanásában létezünk. A kérdés tehát nem az, hogy mi robbant, hanem az, hogy mi változott meg úgy, hogy az idő és tér értelmet nyert, mert az ősrobbanás nem csak a világ anyagi tartalmát hozta el, hanem magát, az időt és a teret is. És ezzel elérkeztünk oda, ahol a fizika és a filozófia újra összefonódik. Mert ha az idő maga is született, akkor talán vége is lehet. És ha a tér egyszer keletkezett, mi van azon kívül? Talán semmi, talán minden, de bármi is a válasz, most már látjuk, a világ nem egy szilárd, stabil színpadon játszódik. Maga a színpad az, ami épp játszik velünk. Az univerzum titkos szimfóniája. Miért ennyire szabályos minden körülöttünk? Állj meg egy pillanatra, és nézz körül. A világ nem kaotikus. A falevelek mintázata, a hópelyhek szimmetriája, a napfelkelése mind-mind olyan szabályosságot mutat, amely nem lehet véletlen. De vajon mi áll ennek a kozmoszbeli rendnek a hátterében? Miért nem egy zűrzavaros, formátlan világban élünk, ahol semmi nem ismétlődik, ahol nincsenek törvények, csak káosz? A válasz kulcsa a szimmetriákban és a téridő szerkezetében rejlik. A fizikusok szerint a világegyetem mélyén matematikai harmónia húzódik. Egyfajta kozmikus kottafüzet, amelynek dallamát részecskék, mezők és galaxisok játsszák újra és újra. Brian Greene ezt a rejtett rendet a hópelyhek példáján keresztül mutatja be. Egy hópehely nem csak szép, hanem szimmetrikus. Forgathatjuk, tükrözhetjük, és mégis ugyanolyan marad.
Ez nem csupán esztétika, ez fizikai törvényszerűség. Azok az erők és mezők, amelyek a hópelyhet alkotják, bizonyos szimmetriákat követnek. És ugyanez igaz a teljes univerzumra is. A fizika egyik legmélyebb felismerése az, hogy minden szimmetria egy megmaradási törvényt szül. Ez a híres Noether-tétel. Ha valami ugyanúgy néz ki az idő múlásával, akkor az energia megmarad. Ha valami ugyanúgy viselkedik térbeli elmozdításkor, akkor az impulzus megmarad. Ha a rendszer forgatása után is ugyanúgy viselkedik, akkor a perdület megmarad. A természet szimmetriái tehát nem csak szépek, hanem konkrét fizikai következményekkel járnak. És ezek a szimmetriák nem csupán a jelenben működnek. Formálták az univerzumot már a legelső pillanatokban. A kvantummezők apró fluktuációi, amelyek az inflációs tágulás során felnagyítódtak, azonos törvényszerűségeket követtek. Ezért lett a háttérsugárzás szinte minden irányban egyforma, és ezért rendeződhettek a galaxisok is olyan jól ismert szerkezetekbe. De a szimmetria nem örök. A világegyetem történetében voltak pillanatok, amikor a szimmetriák megtörtek. Ahogy a hőmérséklet csökkent az ősrobbanás után, az egységes mezők szétváltak. Ez a szimmetriatörés olyan, mint amikor egy gömb alakú csepp egy irányba kilöttyen. Hirtelen kiválaszt egy irányt, és megszületik a struktúra. Így váltak szét az erők. A gravitáció, az elektromágnesesség, a gyenge és az erős kölcsönhatás, amelyek ma a természet 4 alapvető hatásaként működnek, és ez még mindig csak a jéghegy csúcsa. A modern fizika szerint az univerzum minden pontja egyfajta kvantummezők hálójában úszik, és ezek a mezők követik a szimmetriák rejtett parancsait. Ez az a kozmikus szabálykönyv, amely minden eseményt irányít, a szupernováktól a szívverésedig. De vajon miért ilyen a szabálykönyv? Miért pont ezek a szimmetriák? Miért nem másféle törvények alakították az univerzumot? Ez az egyik legmélyebb kérdés, amit a tudósok ma feltesznek. Lehet, hogy nincs rá válasz, vagy lehet, hogy a húrelmélet, a multiverzum, vagy más spekulatív elméletek rejtegetik a kulcsot. Ami biztos, az univerzum nem véletlenek halmaza. A láthatatlan szimmetriák formálják a valóságot, és ezek adják meg a kozmikus rend alapját. A téridő nem csak a dolgok háttere, hanem maga is aktív szereplő. Rezeg, tágul, görbül, és mindig engedelmeskedik a szimfónia láthatatlan karmesterének. És most, hogy látjuk, milyen harmónia uralkodik az univerzumban, jogos a kérdés. Mi történik akkor, ha ezt a harmóniát feltöltjük semmivel? Mit jelent az, hogy üres tér? Mi a vákuum? És vajon valóban üres? A válasz, a semmi soha nem üres. És a következő fejezetben épp azt fogjuk látni, hogyan kell életre a vákuum, és hogyan segít nekünk abban, hogy megértsük az univerzum legnagyobb titkait. Mi van a semmiben? A vákuum kvantum élete. Ha becsukjuk az ajtót, lekapcsoljuk a villanyt, ne zárjuk a laboratóriumot, és kiszívunk minden levegőt, akkor a szobában semmi marad? Üres tér, csend, abszolút vákuum, legalábbis ezt gondolnánk. De a kvantumfizika szerint ez a semmi, az univerzum legnyugtalanabb, legmozgalmasabb része, mert a semmi az nem semmi. A klasszikus fizika korában a vákuum tényleg üresnek számított. Egy hely, ahol nincs részecske, nincs mozgás, nincs kölcsönhatás. Newton és kortársai szerint az üres tér egyfajta láthatatlan tartály, ami befogadja a dolgokat, de maga nem csinál semmit. Később az éter ötlete próbálta feltölteni ezt az űrt valami megfoghatatlannal, de az elmélet megbukott, és a vákuum újra üres lett. Vagy mégsem? A kvantumtér elmélet, a modern fizika egyik legfontosabb eredménye, teljesen újraírta a vákuum fogalmát. Szerinte a vákuum nem az anyag nélküli hely, hanem egy állapot. Egy olyan tér, amely tele van energiaingadozásokkal, láthatatlan mezőkkel és folyamatos születés-haláljátékkal. Igen, jól hallottad,
a vákuumban részecskék születnek és tűnnek el. Virtuális részecskék, amelyek a kvantumfluktuációk következményeként pillanatokra megjelennek, majd azonnal megsemmisülnek, mint a hab a víz felszínén. Mindig ott van, mindig változik, mégis a semmi része. Ezek az úgynevezett vákuumfluktuációk nem csak elméleti trükkök. A Casimir-hatás például egy olyan jól dokumentált kísérleti jelenség, ahol két fémlemez között a teljes vákuumban mérhető erő lép fel, kizárólag a kvantumfluktuációk miatt. Vagy ott a Lamb-eltolódás, amelyben a vákuum energiája finoman módosítja az atomok energiaszintjeit. A semmi tehát hat, sőt, befolyásolja az anyagot is. És most jön a még meglepőbb fordulat, úgy tűnik, maga az univerzum is ezekre a fluktuációkra van felépítve. A kvantummezők alapállapota, a vákuum, valójában nem null energiaszint. A modern kozmológia szerint létezik egy minimális, de nem nulla energia a teljes téridőben, amelyet gyakran vákuumenergiának vagy sötét energiának neveznek. Ez a titokzatos energia nem csak hogy létezik, hanem az univerzum tágulásának gyorsulásáért is felelős. Igen, gyorsulásáért. A mérések szerint az univerzum nem csak tágul, egyre gyorsabban tágul. Mintha valami rejtélyes energia tolná szét a galaxisokat. Ez a sötét energia a tér minden pontján jelen van, és minél több a tér, annál több sötét energia van benne. Tehát a tér maga hajtja tovább a tágulást, öngerjesztő folyamat. Ez egészen odáig vezet, hogy az univerzum jövőjét is ez a kvantumvákuum határozza meg. Ha a sötét energia valóban egyfajta kozmológiai állandó, vagyis stabil, változatlan háttér, akkor az univerzum örökké tágulni fog, és a galaxisok távoli fénye lassan eltűnik majd a szemünk elől. A világegyetem sötétté, hideggé és üressé válik. Paradox módon a túl sok semmi miatt. De van még egy döbbenetes gondolat. Lehet, hogy az egész univerzum egy vákuumbuborék kvantum átmenetének eredménye. Egyfajta kozmikus fázisváltás, mint amikor a víz hirtelen jéggé fagy vagy gőzzé válik. Talán voltak más állapotok is, más vákuumok, és a mi világunk csak az egyik lehetséges verzió. Ha ez igaz, akkor a világegyetem egy hamis vákuumban él, és egy nap átugorhat egy újabb állapotba. Egy kozmikus kvantumugrás, ami mindent megváltoztatna. Az időt, a tér struktúráját és az összes ismert törvényt. Nem véletlen, hogy sok fizikus úgy tartja, a vákuum az új éter. Nem az a semmi, amit kizárunk, hanem az a valami, ami mindennek az alapja. A tér tehát soha nem üres, a semmi soha nem néma. A vákuum a fizika mai tudása szerint nem az, ami megmarad, ha mindent eltávolítunk, hanem az, amiből minden elindul. És ez a felismerés nem csak a világ szerkezetét változtatja meg, hanem a filozófiánkat is. Mert ha a semmi is valami, akkor mit jelent az, hogy létezni? És mi választ el egy buboréknyi vákuumot egy univerzumtól? Talán semmi, talán minden, talán csak egy apró kvantumingadozás. Létezik-e az idő, vagy csak mi érezzük annak? Az idő az egyetlen dolog, amiből mindannyiunknak végesen van, és amit mégis annyira nehéz megfogni. Mindenki ismeri, mindenki érzékeli, és mégis a fizika szerint az idő nem is az, aminek gondoljuk. Sőt, lehet, hogy az idő, legalábbis úgy, ahogyan az emberi tudat számára létezik, nem is valódi fizikai létező, csak illúzió. Brian Greene ebben a fejezetben az idő természetének egyik legmélyebb filozófiai és fizikai boncolását kínálja. Kezdjük azzal, amit mindannyian érzünk, az idő múlását. A jövőből jön a jelenből lesz a múlt. Ezt hívjuk az idő folyásának. De van egy csavar. A fizika egyetlen törvénye sem írja elő, hogy az időnek bármilyen irányban folynia kellene. A klasszikus mechanika, az elektromágnesesség, a kvantummechanika és még az Einstein-féle relativitáselmélet
sem különbözteti meg a múltat a jövőtől. A törvények szimmetrikusabb az idő irányára nézve. Ha egy videót visszafele játszunk le, a fizika törvényei szerint ugyanúgy érvényes marad minden. Akkor mégis miért érezzük úgy, hogy az idő halad? A válasz egy kulcsszóban rejlik, entrópia. Ez a rendezetlenség mérőszáma, és az entrópia növekedése az egyetlen olyan törvény, amely megkülönbözteti a múltat a jövőtől. Egy tojás leesik és összetörik, de magától sosem áll össze újra. Egy pohár víz elpárolog, de nem csapódik össze újra ugyanabban a pohárban. Ezek a folyamatok egyirányúak, mert az entrópia nő. Ezért érezzük úgy, hogy az idő halad. Nem az idő maga halad, hanem mi haladunk egyre rendezetlenebb állapotok felé. Az idő érzékelésének mélyén tehát nem egy fizikai óra ketyegése áll, hanem a világegyetem termodinamikai története. A másik meglepő felismerés az Einstein-féle relativitás elméletből fakad. A különböző megfigyelők másként tapasztalják az idő múlását. Egy gyorsan mozgó űrhajóban másképp telik az idő, mint a Földön. Ha valaki fénysebességhez közeli gyorsasággal utazik, éveket spórolhat meg, miközben a Földön évszázadok telhetnek el. Az idő tehát nem univerzális, relatív, változó. De akkor mi az idő mostja? Létezik-e egyáltalán a jelen pillanat? A relativitás elmélet szerint nincs abszolút jelen. Minden megfigyelő más mostot él át. Ha a most bolygón állsz, és valaki a Földön integet neked, nincs olyan esemény, amit mindketten együttejűnek éltek meg. A most fogalma személyes, sőt, talán csak illúzió. Green ezért mutatja be a blokkuniverzum elképzelését, egy olyan téridőképzetet, ahol a múlt, a jelen és a jövő mind ott van, egyszerre, egyfajta négydimenziós téridőtömbben. A múlt nem tűnt el, a jövő nem vár ránk. Minden esemény egyszerre létezik ebben a blokkuniverzumban, csak mi mozgunk rajta keresztül, mint egy filmnéző, aki képkockáról képkockára halad előre. Ez az elképzelés felkavaró. Azt sugallja, hogy a szabad akarat, a döntés, a cselekvés is már benne van a téridőben. És mégis mi úgy éljük meg, mintha minden pillanat új lenne, mintha mi alakítanánk a jövőt. Ez az élmény, az idő múlásának érzete mélyen bele van írva az agyunk működésébe. Az idegrendszerünk nem csak a változásokat érzékeli, hanem időbeli mintázatokat is alkot. Emlékeink vannak a múltról, terveink a jövőről, és ezek adják meg azt az élményt, amit mi időnek nevezünk. Talán tehát az idő nem a fizika, hanem az agy találmánya. Ezért van az, hogy az idővel kapcsolatos kérdések mindig félig fizikaiak, félig filozófiaiak. Mi az idő? Miért nem lehet visszamenni? Miért törekszünk? És legfőképp, ha az idő valójában nem is folyik, akkor miért érezzük mégis, hogy sodor bennünket előre? Talán azért, mert az univerzum nem csak fizikai rendszer, hanem tapasztalat is. És mi, emberek, nem csak részecskék vagyunk a téridőben, hanem tudatok is, akik átéljük az időt. És ettől válik a fizika személyessé, mert lehet, hogy az idő illúzió, de amíg érezzük, hogy telik, addig valóságosabb, mint bármi más. Miért nem tudunk visszautazni az időben? És mi lenne, ha mégis lehetne? Ki ne gondolt volna már arra, hogy milyen lenne visszamenni az időben? Visszanézni egy régi hibát, újraélni egy boldog pillanatot, vagy akár megnézni, mi is történt pontosan a történelem legnagyobb fordulópontjainál. A science fiction történetek már évtizedek óta játszanak ezzel a gondolattal, de mit mond erről a modern fizika? Nos, kezdjük azzal, a fizika meglepően kevéssé zárkózik el az időutazás lehetőségétől. Az Einstein-féle általános relativitás elmélet, amely a gravitációt a téridő görbületeként értelmezi, matematikailag tartalmaz olyan megoldásokat, amelyek lehetővé teszik, hogy valaki visszatérjen a saját múltjába. Ezeket a megoldásokat időhurkoknak vagy zárt időgörbéknek hívjuk. Az egyik legismertebb példa a Kurt Gödel által leírt megoldás, amely egy forgó univerzumot feltételez,
ahol bizonyos útvonalakat követve egy űrhajós eljuthatna a saját múltjába. De ott van a féregjárat ötlete is, egy téridő alagút, amely két pontot köt össze, nem csak térben, hanem időben is. Elvileg, ha az egyik végét gyorsan mozgatjuk, például fénysebesség közeli utazással, akkor a két nyílás között időeltolódás keletkezik. Ha valaki bemegy az egyik végén, a másikon egy korábbi időpillanatban jöhet neki. Ez tehát azt jelenteni, hogy a múltba utazás matematikailag lehetséges. Nem ilyen egyszerű. A valóságban komoly problémákba ütközünk. Először is a stabil féregjáratokhoz olyan egzotikus anyagra lenne szükség, amely negatív energiával rendelkezik. Olyasmire, amit eddig csak elméleti formában sejtünk, de nem tudtunk elállítani vagy megfigyelni. Másodszor, még ha léteznének is ilyen járatok, a legkisebb zavar, egy részecske belépése, egy kvantumfluktuáció instabilá tenné az egész rendszert, és az időjárat összeomlana. De talán még ennél is izgalmasabb a filozófiai probléma, az időparadoxon. Mi történne, ha visszamennél, és megakadályoznád a saját születésedet? Vagy megölnéd a nagyapádat, mielőtt találkozna a nagymamáddal? Ha ez megtörténne, akkor nem születnél meg, de akkor kiment vissza, hogy megakadályozza. A fizikusok többféleképpen próbálják feloldani ezt a problémát. Az egyik lehetőség az önkonzisztencia elve, az időutazó nem képes olyan dolgot tenni, ami ellentmond a már megtörtént múlt eseményeinek. Például visszamehetnél, de minden próbálkozásod kudarcot vallana, amikor a nagyapád megölésére készülsz. A világ vigyázna rá, hogy ne történjen paradoxon. Egy másik lehetőség a párhuzamos világok elmélete. Ha visszamész az időben és megváltoztatsz valamit, azzal egy új univerzumot hozol létre, de az eredeti világod érintetlen marad. Ez az elképzelés jól rezonál a kvantummechanika sok világ interpretációjával, amely szerint minden lehetséges esemény ténylegesen megtörténik, csak külön univerzumokban. De itt jön a hideg zuhany, a kvantumelmélet, a termodinamika és a kozmológia jelenlegi ismeretei alapján az időutazás a múltba valószínűleg lehetetlen. Vagy legalábbis úgy tűnik, hogy a természet törvényei aktívan akadályozzák meg a paradoxonokat. Még a vákuumfluktuációk is képesek szétzilálni az időjáratokat, mielőtt bárki átmehetne rajtuk. A jövőbe utazás más tészta. Ott nem beszélünk paradoxonokról, hiszen a jövő még nem történt meg. A speciális relativitás elmélet és a gravitációs idődilatáció alapján lehetséges eljutni a jövőbe. Például egy gyorsan mozgó űrhajós, vagy valaki, aki egy fekete lyuk közelében ibőzik, előre szaladhat az időben. A saját órája lassabban jár, miközben a külvilág gyorsabban halad, így ő a jövőbe érkezik vissza. Ez nem science fiction, ez kísérletileg igazolt tény. De visszafelé, a múltba, ott már sokkal több a kérdőjel, mint a válasz. És talán így van az jól, mert az időutazás lehetősége nem csak fizikai kérdés, hanem erkölcsi és lélektani is. Milyen világ lenne az, ahol minden döntést újra lehetne írni? Mennyit érne a jelen, ha bármikor korrigálhatnánk? Az idő egyirányúsága tehát nem csak korlát, hanem áldás is lehet. Rákényszerít, hogy felelősséget vállaljunk, hogy éljünk, mert az idő, legalábbis amíg nem találnak fel egy stabil, paradoxonmentes időgépet, csak előre halad. És talán ez a legnagyobb ajándék, amit az univerzum adhatott nekünk. Hogyan hajlik meg a téridő, és miért számít ez az egész világegyetemre nézve? A téridő. Egy furcsa szó, amit gyakran hallunk, de ritkán értünk igazán. Pedig ez nem valami tudományos varázsige. Ez az a dolog, amiben mindannyian élünk. Sőt, maga a világ, a bolygók, a fény, az idő múlása, sőt, még a gravitáció is mind ebből a furcsa négydimenziós szövésű valamiből fakad. A téridő nem csak díszlet, hanem maga a színpad is. És nem statikus, hanem dinamikusan mozog, hajlik, rándul, hullámzik. Einstein világképének egyik legmélyebb forradalma éppen ez volt,
hogy a gravitáció nem egy erő, mint ahogy Newton gondolta, hanem a téridő görbülete. Egy tömeg, például a Föld, nem úgy vonz más dolgokat, mint mágnes a vasat, hanem meggörbíti maga körül a téridőt, és ebben a hajlott térben az objektumok, például a hold vagy egy alma, egyszerűen követik a lehető legegyenesebb utat. Ez az út persze nem egyenes, mert a tér sem az. A legfontosabb felismerés, a tömeg és energia meghatározza, hogyan görbül a téridő. A téridő görbülete pedig meghatározza, hogyan mozognak a testek benne. Ez a híres mondat Einstein általános relativitás elméletének szíve. És ez az a kapcsolat, amely lehetővé teszi, hogy ne csak a bolygók mozgását írjuk le vele, hanem az egész világegyetem sorsát is. De hogyan kell ezt elképzelni? Képzeld el, hogy egy nehéz bowlinggolyót teszel egy gumilepedőre. A lepedő behorpad. Most guríts át rajta egy kisebb golyót. Az követni fogja a behorpadást, elhajlik, és akár körpályára is állhat. Ez történik a Föld körül is. A nap meggörbíti a téridőt, és a Föld, ahelyett, hogy egyenes vonalban repülne, lejtőn mozog. Ez a keringés. De ez csak a tér. A valóságban a lepedő négydimenziós, 3 térdimenzió és egy idődimenzió szövete. A görbület tehát nem csak térbeli elhajlás, hanem az idő is másképp telik ott, ahol a téridő görbül. A gravitáció lelassítja az időt. Egy órád a Föld felszínén lassabban jár, mint ugyanaz az óra egy műhold fedélzetén. Ez a jelenség nem elméleti érdekesség. A globális helymeghatározó rendszerek például csak úgy tudnak pontosan működni, hogy a műholdak óráit folyamatosan korrigálják az idődilatáció miatt. Ha ezt nem tennénk meg, a pozíciómérés naponta több kilométerrel lenne pontatlanabb. De a téridő görbülete nem csak órákra hat, hanem a fényre is. A fény elhajlik, amikor egy csillag vagy galaxis közelében halad el, ezt először az 1919-es napfogyatkozáskor mérték ki. A téridő lencsévé válik, és akár torz, ismétlődő képeket is mutathat egyazon objektumról. Ez a gravitációs lencse jelenség manár eszköz a csillagászat kezében. A görbületnek tehát valódi következményei vannak, sőt, még hullámokat is kelthet, amikor például 2 fekete lyuk összeolvad, az egész téridő megremeg. Ezek a gravitációs hullámok 1955 óta elméletileg ismertek, de csak 2015-ben sikerült őket közvetlenül detektálni, és ezzel új ablak nyílt a világegyetem megfigyelésére. Most már nem csak látjuk, hanem halljuk is, ahogy a téridő rezonál. A téridő tehát nem egy háttér, hanem maga a cselekmény. Hajlik, csavarodik, torzul, és minden, amit látunk vagy érzékelünk, ennek a hatása. Mi pedig nem vagyunk mások, mint hullámok ezen a kozmikus szöveten. És ez a szövet egyre tágul. Az univerzum nem áll, tágul, és ez a tágulás is a téridő tulajdonsága. Mintha maga a vászon nyúlna meg. És ez nem csak távoli galaxisokat tol tőlünk messzire, hanem azt is jelenti, hogy a világegyetem sorsa a téridő geometriáján múlik. Ha a görbület egy bizonyos érték fölé nő, az univerzum összeomolhat. Ha kisebb, akkor örökké tágul. De van egy harmadik lehetőség is, hogy az univerzum lassan leáll, majd újra tágulni kezd. A téridő 3 lehetséges jövőképe a kozmosz geometriájának függvénye. A görbület tehát nem csak térbeli játék, hanem időbeli sors. A múlt, a jelen és a jövő pályái ezen a szöveten íródnak. És mi, ha megértjük a téridő működését, nem csak nézői, hanem értői lehetünk a világegyetem legnagyobb történetének. Miért mondják a fizikusok, hogy az üres tér nem is üres? Amikor az ember elképzeli az űrt, legtöbben egy végtelen, fekete semmire gondolnak. Egy hangtalan, hideg kongótérre, ahol nincs semmi, se anyag, se fény, se hang, csak az üres csend. De ez a kép, bármennyire is megkapó, egyszerűen nem igaz.
Legalábbis nem úgy, ahogy azt a modern fizika látja. Mert az üres tér nem üres, sőt, valójában vibrál, lüktet, és a kvantumelmélet szerint tele van eseménnyel. Az közösség tele van valamivel, méghozzá a lehetőséggel. Ez az elképzelés a kvantummező elméletből származik. Ez szerint minden részecske mögött egy kvantummező áll. Egyfajta láthatatlan térszövet, amely mindenütt jelen van. Elektronmező, kvarkmező, fotonmező, ezek mind ott rezegnek a háttérben. És még akkor is, amikor látszólag semmi sincs ott. Ezek a mezők nem nyugodnak meg. A kvantummechanika alaptörvénye szerint nem létezhet olyan állapot, hogy egy mező tökéletesen mozdulatlan legyen, mert akkor pontosan tudnánk az energiáját és az időbeli viselkedését is, ami a kvantum bizonytalansági elv szerint lehetetlen. Ezért van az, hogy még a legüresebb vákuum is pezseg. Ezt a jelenséget hívják vákuumfluktuációnak. Részecskék és antirészecskék rövid időre kölcsönvesznek egy kis energiát, megjelennek, majd eltűnnek. Ez nem trükk, nem elméleti játék, ez valós, mérhető hatással van a világunkra. A híres Casimir hatás például pontosan ezt bizonyítja. Két fémlemez, ha nagyon közel helyezed őket egymáshoz egy vákuumban, titokzatos módon vonzani kezdik egymást anélkül, hogy bármi köztük lenne. A magyarázat? A lemezek közötti térben kevesebb vákuumfluktuáció fér el, mint kívül. Így nyomáskülönbség keletkezik, és a lemezek összecsúsznak. Ez már laboratóriumi kísérletekben is igazolt jelenség. Az üres tér ténylegesen nyomást gyakorol, és ha ez nem lenne elég, a vákuumfluktuációk kulcs szerepet játszanak az univerzum sorsában is. A kozmológiai állandó az a titokzatos energia, ami a világegyetem gyorsuló tágulását okozza, elképzelhető, hogy a vákuum energiája, vagyis maga az üresség taszítja szét a galaxisokat. Ez nem csak fizikai, hanem filozófiai mélységű kérdés. Ha az üresség nem üres, hanem maga is egyfajta létező, akkor újra kell gondolnunk, mit értünk valóság alatt. A semmi, nem semmi, és ha ez igaz, akkor az anyag és a világ maga sem valamiből keletkezett, hanem a kvantumvákuum kreatív, kaotikus játékából. Sőt, van olyan elképzelés, miszerint a teljes világegyetem is egy vákuumfluktuáció terméke lehetett. A semmi megmozdult, és a semmiből lett valami. Ez persze költőien hangzik, de pontosan az ilyen gondolatok határán jár a modern fizika. A valóság és a lehetőség, a létezés és a nem létezés határán. Az üres tér tehát nem csak, hogy nem semmi, hanem a lehető legtöbb minden. Egy végtelen lehetőségekkel teli tenger, ahol a világegyetem minden struktúrája, részecskéje és törvénye végső soron ebből a vibráló, pulzáló háttérből emelkedik ki. A semmi nagyon is valami. És talán ez a legmegdöbbentőbb felfedezés, amit a 20. század fizikája adott nekünk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az utazásban, a semmi világába, ami talán a legtöbb mindent rejti magában. Remélem, sikerült egy kicsit közelebb hozni számodra azt a lenyűgöző tényt, hogy az univerzum nem csak anyagból, hanem lehetőségekből is épül. Nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre. Szerinted tényleg létezhet valami a semmiben? Vagy hogy lehet-e a vákuum maga az új teremtés bölcsője? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla együtt, mert a tudomány is párbeszédből születik. Ha tetszett a tartalom, és szeretnél többet látni ebből a tudományos világmagyarázatból, csatlakozhatsz a csatorna tagokhoz is. Így egy kicsit közelebb kerülhetsz a kulisszák mögé is. És ha még nem tetted meg, iratkozz fel, nyomd meg azt a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő gondolatkísérletről. Nézz körül a többi videó között is. Akad bőven olyan, ami tovább fűzheti ezt a fonalat, akár téridőről, akár részecskétről, akár a valóság mélyebb szöveteiről szól. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.